Szarrá ugye a processzor bújt. Most nem jönnek rá, vagy nem tudom. Maradjak? Maradjak? Maradj! Én megyek. Én egy kibaszott motorral kiautóliám a páncélautókat. Az a ligamba kör! Kidolcsoltam egy MK2 rakétát, ennyit tudtam kontribútálni. Szerintem így. Ezt szétlövik? Aha. És engem felszkólolt egy kicsit tetejére. Ja. Igen. Szétlövik. Jó, menj be CO-ba. Most. Geci! Jú, gatya! Gatya! Júj! Júj! Menj be CO-ba. Annak fakeresz! Annak annyi! Annak lőttek szó szerint. Menj be CO-ba. Ben vagyok. Annak szó szerint lőttek, tessék! Szó szerint! Ó, miért nem vagyok meglepő, hogy női? Rossz. Ez rossz! Ez tesóm annyi! Júj, tesóm! Hát annak kajakra fakereszt. Repült az opresszorra és lelőttem róla. Szia! Szép. Basz meg, júj! Júj, de... Az gatya! Az tényleg... Hát most... Kinézett a sarkomba, az olyan fejes kapott. Júj, ez is... Úristen! Mitől